Géjó Katalin, a kék madár meséje. Valahol a mocorgó hegyen túl, de még a borzas réten is túl, ott, ahol a mesebeli virágok illatoznak, ott áll egy vénfa. Amikor a lombja alatt üldögéltem, ő suttogta ezt a mesét. Volt egyszer egy különlegesen szép madárka. Aprócska termete ellenére olyan gyönyörű volt, hogy aki meglátta, alig tudta levenni róla a szemét. Tolla kék, mint a tenger, a feje búbján egy sötétebb, csillogó tolvóbita ékeskedett. Hangja édes volt és nyugtató. Aki megpillantotta, annak arca felderült, bánata elszállt, jókedv, boldogság és elégedettség költözött a szívébe. El is nevezték a boldogság kék madarának. Szabadon repkedett, trillázott mindenki örömére. Nagyon kedvelték az emberek, ezért gyakran ellátogattak a csobogó patakhoz, ahol élt. Történt egyszer, hogy egy gazdag uraság elhatározta, hogy megkaparintja ezt a kis csicsergőt. Azt akarta, hogy csak neki daloljon, csak ő érezze azt a boldogságot, amit a madárka éneke és látványa nyújt. Sok pénzt adott az egyik inasának azért, hogy elfogja az értékes égi vándort, és hozza el neki. A szolgája addig-addig keresgélt, amíg rá nem lehet. Magocskát szórt a földre, azzal csalogatta magához a kis csiripelőt. A kék madár óvatlan volt, leereszkedett, de jaj, a szolga egy hálót dobott rá, s akárhogy vergődött, sehogy sem tudott kiszabadulni a fogságból. Hely, megörült az uraság, mikor meglátta a csodás kis tollast. Azonnal díszes, arany kalitkába zárta, alig várta, hogy a madárka darra fakadjon, de bizony hasztalan, mert az csak szomorkodott, búsan lógatta fejét. Hiába volt pompás kalitka, nem repülhetett kedvére, nem hallgathatta a patak csobogását, nem érezhette a szellő simogatását. Nem láthatta azt a vidéket, ahol eddig vidáman, szabadon élt a mosolygós emberek arcát, akik derűsen hallgatták dalolását. Telt múlt az idő, de csak búslakodott, s csendben ült a fogságban. Vitetett neki az úr mindenféle finomságot, sejem bársonytakarót, a kék madárka azonban néma maradt. Élt a gonosz uraságnál egy szolgáló leány jó szívű, kedves teremtés volt. Minden reggel beosont abba a szobába, ahol a kis foglyot tartották. Suttogott neki, újjára vízcseppet tett, úgy itatta. Látta, hogy napról napra csak sorvad a kék madár. Gondolt egyet, kitárta a kalitka ajtaját. A kis rab azonban annyira le volt gyengülve, hogy nem tudott repülni. Ekkor megfogta, kötőjébe tette, és elvitte egyenesen a csobogó patak partjára. Ott a kismadár megérezte a nap és a szél simogatását, meghallotta a patak hivogató zenéjét. A lányka magokkal megetette, patak vízzel megitatta. Egyre jobban érezte magát. Egyszer csak halkan énekelni kezdett. Felrepült egy magas fára, és így szólt. Kedves lányka, köszönöm, hogy megmentettél. Elköltözöm messze, oda, ahol az irigység, gonosság elkerül. De mi lesz velem, és azokkal, akiket boldoggá tettél a dalaiddal, a szépségeddel? kérdezte. Velük, veled leszek a szívetekben, a lelketekben, ott leszek minden mosolyban, jó cselekedetben, ölelésben, kedves szóban, a legkisebb ajándékban is. Azonban elrepülök azoktól, akik irigykedve figyelik mások örömét, sikerét, vagy rosszat tesznek, vagy ártani akarnak társaiknak. Mindenki lehetek, de csak akkor, ha szívük jó szándékkal, szeretettel van tele. Tudd meg, hogy ezentúl a kék madár maga a boldogság, kalitkája pedig az emberi szív. Azzal elrepült. A te szívedben ott lakik a boldogság kék madara?